8 perccel 12 óra után a gazda élet kezdődik, a mezőgazdaságban dolgozok műsora itt a Marosvásárhelyi Rádióban. Gazda élet. Jó napot kívánok, Sármási Bocskai János köszönti Önöket. Műsorunkat a Marosvásárhelyi Kobak Könyvkereskedés, a Maros-Szentgyörgyi Keleti Könyvudvar, a Csíkszeredai Pálász Akadémia Könyvkiadó, valamint az Ábel Székely Mustár és az Eszter Erdély Mustár gyártója, a Jolimex Kft. Támogatja. Gazda élet. Föld és ember közelben, minden kedden délben, a Marosvásárhelyi Rádióban. Röviden mai műsorunk kínálatából, hamarosan gazda híreket mondunk. Rémhír vagy valóság a felfelbukkanó járvány? Dr. Sikó Barabási Sándor főállatorvost kérdezzük. Az afrikai sertéspest is az, aminek mostanában ilyen nagy visszhangja van. 1921-ben fedezték fel, vagy írták le Kenyába, de aztán ugye a 40-es, 50-es években felkerül Franciaország, Spanyolország, Brazília, tehát kereskedelem útján. Egyre több fiatal dönt úgy, hogy itthon próbál megélni. A vámosgálfalvi Szabó József Szabolcs fiatal kertészmérnök is jó példa erre. Alkalom is lehetett volna arra, hogy kimenjek külföldre, és nyelvet tanuljak, és ott próbáljak karriert építeni, de meggondoltam, és azt mondtam, hogy itthon maradok. A gazdaszonyoknak és a konyhában otthonosan mozgó férfiaknak hasznos tanácsokkal szolgálunk. Ha másodállásban is, de megéri a mezőgazdaság felé kacsingatni. Bakaló János harcói zöldségtermesztővel beszélgetünk. Kereskedelmi ügynökként dolgozom, szabadidőmben neki fogtam gazdálkodni, termelni, hát inkább család szükségletére elsősorban. Kevesen ismerik az arónia jótékony hatását, Fancsali Mózes marosvásárhelyi kertészmérnök ismertet meg vele. Immunrendszerjavító, javallott úgy gyerekeknek, mint felnőtteknek, sőt, egészséges embernek is. Benedek Dénes kápolnásfalusi bivajtenyésztő egyedüli a településen, aki kitart a bivajok mellett. Ő válaszol kérdéseinkre. Megszoktam gyerekkorom óta, édesapám amíktől kaptam, volt egy pár darabot, azokat megtartottam, így felszaporodtak. Háromnegyed egy után nyereményjátékunk kérdése hangzik el, majd ismertetjük a marosvásárhelyi piaci árakat. Elköszönés előtt műsorajánlóval jelentkezünk. Ezt kínáljuk mára, ha tehetik, rádiózzanak velünk. Műsorunkat a 96 és a 106,8 MHz mellett a középhullámú adókon és interneten is követhetik a marosvásárhelyirádió.ro címen. Gazdahíreket mondunk. Az elmúlt napokban H5N8-as típusú madárinfluenza vírus jelenlétét mutatta ki a Román Állategészségügyi és Élelmiszerbiztonsági Hatóság egy Konstancán elhullott hattyú tetemében. Mivel a vírust egy vándormadárnál mutatták ki, egyelőre csak ellenőrzik a térségben működő baromfi farmokat, de az ezekben nevelt szárnyasok leülését nem rendelték el. Madárinfluenza riadót léptetett érvénybe a Bihar megyei Állategészségügyi és Élelmiszerbiztonsági Igazgatóság, miután egy közeli Magyarország területén lévő farmon is felütötte a fejét a kór. A legközelebbi gócpont a román határtól mindössze 3 kilométerre található, a Békés megyei Biharugrán egy kacsa farmon. Az ENSZ élelmezésügyi és mezőgazdasági szervezete szerint a H5N8-as típusú madárinfluenza mintegy két hónapja bukkant fel, a fertőzés veszély 2017 tavaszáig fennáll az Európai Unió területén. A récefélék vándorlási útvonala mentén található összes ország érintett. A H5N8 vírustörzs a baromfiállományokra veszélyes, emberi megbetegedést nem okozott. Ingyenessé válik a 30 hektárnál kisebb, magántulajdonban levő erdők védelme az elkövetkező 4 évben egy friss kormányrendelet alapján. Az Ager Press hírügynökség szerint a Csolos kabinet 248,9 millió lejes támogatási keretet hagyott jóvá az érintett magán vagy jogi személyek tulajdonának a védelmére. Az intézkedés az előzetes számítások szerint legalább 2 millió tulajdonost érinthet. A határozat alapján a 2016-2020-as időszakban a pénzt azoknak az erdészeteknek osztják ki, akik szerződés alapján vállalják a 30 hektárnál kisebb területek őrzését. Az intézkedés első számú célja az illegális fakitermelés visszaszorítása.
Következetlennek és átgondolatlannak tartja az élelmiszerpazarlás megfékezését célzó Klaus Johannis államfő által november közepén kihirdetett, módszertan hiányában egyelőre nem alkalmazható törvényt Florin Köpöcuna. A nagyüzletláncokat tömörítő országos egyesület alelnöke úgy véli, a jogszabály főként élelmiszerbiztonsági szempontból agályos, ezért szerinte további pontosításokra, illetve az illetékes hatóságok bevonására van szükség. Köpöcuna a pazarlásról szóló szakmai konferencián beszélt arról, hogy természetesen támogatják a jó cél érdekében megalkotott törvényt, de az előírásokat úgy kell megfogalmazni, hogy azok ne adjanak lehetőséget a visszaélésre, illetve legyenek összhangba a többi hatályos jogszabállyal. Holnap december 7-én reggel 10 órakor Szent Ambrus napi méhészmise lesz Marosvásárhelyen a Keresztelő Szent János templomban, ezt követően pedig méhész előadásokat hallgathatunk a Deus Providebit házban. December 10-én szombaton gyímesi disznóvágásra várják az érdeklődőket a Hidegségbe. Reggel 8 órakor kezdődik a disznóvágás, de egésznapos programot ígérnek a szervezők. A feldolgozás mellett szekerezés, szánozás is szóba jöhet. A nótázás, farmlátogatás és kolbásztöltés szinte kihagyhatatlan programpont. A házias ízek, házias receptek alapján készült termékeket meg is lehet vásárolni. A karácsonyi ünnepre való tekintettel december 16-án pénteken és 17-én szombaton 8 és 19 óra között szervezi meg a Petri cég Marosvásárhelyen, a Látványműhely és Múzeum udvarán a helyi farmereket támogató vásárt, ahol a különböző hagyományos és helyi termékekből hústermékek, tejtermékek, sajt, méz, lekvár, szörp, gyümölcslé, bor, pálinka, zöldség, gyümölcs, tea, valamint kézműves termékek, házi készítésű kencék, szappanok, táskák, pénztárcák, ékszerek közül lehet válogatni. Ezek voltak gazdahíreink, hamarosan dr. Sikó Barabási Sándor főállatorvossal beszélgetünk a felfelbukkanó járványokról. Addig Marton Irén énekel. Mikrofonunk előtt dr. Sikó Barabási Sándor, a Kovászna megyei Állategészségügyi és Élelmiszerbiztonsági Igazgatóság főállatorvos igazgatója. Ezek az új járványok minek köszönhetőek? Volt eddig is, és nem tudtunk róla, vagy csak most jelentek meg az utóbbi évtizedben? Részben mondhatjuk, hogy volt eddig is, és talán nem tudtunk róla. Részben viszont volt eddig is, és tudtunk róla. Ezt most azért mondom, mert történetesen az afrikai sertéspest is az, aminek mostanában ilyen nagy visszhangja van. 1921-ben fedezték fel, vagy írták le Kenyába, de aztán ugye a 40-es, 50-es években felkerül Franciaország, Spanyolország, Brazília, tehát kereskedelem útján, természetesen nem az állatok útján, mert ekkor a távolságot azért nem tettek meg, de kereskedelem útján sertéshús, illetve húsból termékekkel. Akkor nagyon megtizedelte az ottani állományokat. Most ez az újabb hullám, hogy így mondjam, ugye ez 2006-ba kezdődött, Szardinia szigetén, ha úgy veszük, a legelső gócpont volt Európába, aztán onnan folytatódott majd Grúzia, Litvánia, Lettország, Oroszország, Lengyelország és a többi. Most az ijesztő nem csak az, hogy a közvetítő kullancsok, szúnyogok, tetvek legyek, tehát ezek, amelyek ugye a betegséget tovább viszik, és amelyek ugye nagy távolságokat tesznek meg, például a sertéspestis esetén kimutatták, hogy
körülbelül olyan évi 100 km a távolság, amit megtesz maga a betegség ezekkel a közvetítőkkel, hanem a veszély inkább abban áll, hogy az élelmiszertermékek, mondom itt főképpen ennek a betegségnek az esetén a disznóhúst, illetve hát az abból származó termékeket, ezt tudjuk ellenőrizni abban az esetben, hogyha hivatalosan történik, hivatalos valahogy, hivatalos üzletlánc és a többi. A baj az, hogy Kárpátalján, Ukrajnában ugye konkrét információink vannak, hogy a gazdák megijednek, amikor valahol megjelenik a közelükbe, levágják hamar a disznókat, amik ugye esetleg lehet, hogy már betegek, és akkor ezt mondjam úgy a fekete piacon eladják. Ez természetesen senki nem tudja követni, viszont ezzel terjed a betegség. Sajnos ehhez hasonló más betegség esetében is van, viszont az, ami most az utóbbi, mondjam úgy, hogy egy olyan szűk 10 éve, ijesztő méreteket ölt, ezek azok a betegségek, amelyek különböző szúnyogokkal, tetvekkel, vérszívó rovarokkal terjed, és ez elsősorban az általános felmelegedésnek köszönhető, ugye mert megjelennek ilyen betegségek, amelyek Ázsiában, Afrikában voltak valamikor felfedezve, leírva, őshonosak, így mondjam, és a felmelegedéssel együtt, ahogy képletesen, ha úgy mondom, akkor egyre északabbra jött a meleg, hát azzal együtt jöttek ezek a rovarok, amik hozták magukkal a betegséget. Például sokan összefüggésben hozzák a migráns válsággal is, mert nagyjából ugyanazon az útvonalon terjednek. Ennek van valós alapja? Hát a valós alapját azt nem tudom egyelőre megmondani. Tehát ezeknek a betegségeknek nincs, ez biztos. Ami érdekes az, hogy többek között a kéknyelv betegségnek, tehát ennek a Bluetooth-nak a vírusa valóban körülbelül olyan útvonalon jött, mint manapság a migránsok, de hát ez több évvel ezelőtt, tehát ilyen értelemben nincs összefüggés. Viszont amitől hát mondhatom, hogy egészségügyi világszervezet, európai egészségügyi járványügyi szervekettől tartanak, és hát joggal, hogy egy olyan populációba, egy olyan népességbe, aki meg volt szokva bizonyos betegségekkel, emberekről beszélek, ugye? Ugyanígy állatoknál is. Tehát akik meg voltak szokva bizonyos betegségekkel, azzal szemben évtizedek alatt, évszázadok alatt immunissá váltak, vagy részben immunissá váltak, tehát volt a szervezetnek a védekező képessége. Most betör egy hatalmas embertömeg, az hozza magával a betegséget, teljesen új betegségeket, amivel ez az európai populáció ugye nincsen szokva, ugyanígy állatoknál is, és egész biztos, hogy sajnos hamarosan erre is számíthatunk, hogy majd kirobbannak olyan betegségek, amiről eddig nem is hallottunk. Sokszor felmerül az emberben az a kérdés, hogy mennyire valós az, hogy megjelenik a kéknyelvbetegség, a madárinfluenza. Nincsen mögötte valamilyen spekuláció? Vagy ez valós tény? Hát vannak számigálások, elmélkedések, nekem is van ezzel kapcsolatosan saját elképzelésem. Természetesen, minthogy ahol dolgozom, ugye ilyen szemszögből én ezt nem tudom hivatalosan elmondani, viszont többek között olyan kérdéseket felvetek önmagamnak elsősorban, hogy létezik az, hogy 340 kilométeres távolságban megjelenik pénteken egy betegség, és az a betegség hétfőn a 340 kilométert megtette, és megjelenik egy másik ország közepén. Vagy hogy létezik az, hogy egy bizonyos betegség megtizedel egy állományt egy akármelyik évbe, visszamenőleg gondolkodom, és következő évben nem jelenik meg egyáltalán abban az országba. Tehát a kérdőjelet azt úgy fel lehet tenni. Ha tudjuk, hogy milyen szúnyogok terjesztik ezeket a betegségeket, nem lehetne védekezni ellenük? Szúnyogírtása, vagy ez nem humánus megoldás rájuk nézve? Van ugyan egy olyan, hogy állatjólét, nem tudom, hogy ez kiterjed-e a szúnyogokra, viszont amit ezzel kapcsolatban tudni lehet, az, hogy vannak bizonyos vegyszerek, vannak szúnyogírtók, meg akármi. Egyik az, hogy nem környezetbarát, de a másik az, hogy nem gazdaságos. Mert egy erdőszélet végig pásztázni ezzel a szúnyogírtóval, az még nem azt jelenti, hogy kiírtottuk abból a megyéből, vagy az akárhonnan ugye a szúnyogokat. Ez az egyik. A másik pedig az, hogy ahhoz, hogy tegyük fel egy megyét, vagy egy ország határmentét, vagy akármit mentesítsünk ezektől a szúnyogoktól, hát óriási mennyiségű kell, azt repülőből kell permetezni, az nem biztos, hogy a növényeknek, állatoknak, embernek egészséges, tehát valószínűleg, hogy ezt ezért nem lehet megvalósítani. Dr. Sikó Barabási Sándort, a Kovászna megyei Állategészségügyi és Élelmiszerbiztonsági Igazgatóság főállatorvos igazgatóját hallották. 12 óra 22 perckor Csíszér Anna énekel, kísér a Hargita Népi Együttes.
Én Szabó József Szabolcs vagyok, Vámos Gálfalváról, végzett kertészmérnök vagyok, tehát az idén végeztem, és bele is kezdtem a növényorvos mesterképzésbe, amelyet ugyancsak a Szapiencia Marosvásárhelyi Karán végzek. De te gyakorlatban is végzed az elméletet, mert van egy kis farmotok. Már mielőtt megkezdtem az egyetem éveit, már azelőtt jóval gazdálkodtunk. Most jelen pillanatban 10 hektáron gazdálkodunk, ez magában foglal 3-4 hektár kertészeti kultúrát, emellett pedig 6-7 hektárnyi nagy kultúrát. Ez évenként változik, attól függően, hogy milyen az év. Ez a 10 hektár, ez saját, vagy bérelt terület is van közte? Ez részben saját és bérelt is, tehát mindkettő. Mivel érdemes foglalkozni? Mennyire lehet eladni a terméket? Szerencsére nekünk sikerült a saját klienskört kialakítani a közelben levő Dicsőszentmártoni zöldségpiacon. Emiatt nagyon jól tudjuk árusítani és jó áron a zöldségeinket, az áruinkat. Nagy mértékben mi zöldséget termesztünk, és azt kell mondanom, hogy minden téren megéri termeszteni a zöldségeket. Van sok konkurens a vidéken, vagy mindenkinek megvan az a kis szelet a piacon? Mindenkinek megvan, igen, vannak konkurensek is. Sajnálattal azt kell mondanom, hogy a viszonteladók nagyon elnyomják a piacot Dicsőszentmártonban is. Érződik-e az, hogy az emberek most már tudják, hogy a jó minőséget azt a termelőnél kell keresni? Van-e olyan visszatérő vásárló, aki azt mondja, hogy nem baj, ha egy lejjel drágább, de itt veszem meg? Így van, ez érzékelődik, hiszen, ahogy mondtam, saját klienskörünk van, és ezek tényleg, amikor visszajönnek hozzánk vásárolni, akkor elismerik, hogy nem számít az ár, de a minőség az fontosabb. Az számít, hogy néz ki a termék? Természetesen számít, hiszen az ember azért a szemével vásárol a legtöbb esetben, de azért mi igyekezünk, hogy ezt is kiküszöböljük, tehát azért a szépséget is megadjuk annak a zöldségnek, annak a terméknek, és akkor ezzel nincs probléma. Mennyivel másabb a mostani gazdálkodásotok, mint az egyetem előtti? Gondolom, hogy látszatban is, de úgy érzed is, hogy most már minden másképp csináltok, mert szakember van a családban. Ez így van. Tehát az egyetem évei előtt is sikerült azért elég jó gazdaságokat kiépíteni, viszont a 4 év után, vagy a 4 év alatt már sikerült, hogy korrigáljuk a dolgokat a termesztésben, tehát folyamatosan gyarapodtam az ismerettel, és ki tudtunk küszöbölni olyan dolgokat, amit addig nem tudtunk megoldani, nem volt ismeretünk róla. Most jelen pillanatban nem 100%-osan van megoldva a technológia, de majd közeledik az is, hogy ez rendben lesz. Egy fiatalember miért foglalkozik mezőgazdasággal? Mi vonzott e fele? Én úgymond ebbe születtem bele, tehát mielőtt édesapámék a zöldségtermesztésbe fogtak volna, ők köművességgel foglalkoztak, de valamilyen okból áttértek erre az útra. Én úgy belenőttem ebbe a munkálatba, úgyhogy nagyon megszerettem. Kisgyermekkorom óta oda voltam téve, és sohasem szégyeltem, hogy dolgozni kell. Hogyha kertészmérnöki képzés után növényorvosira mentél, akkor bizonyára látsz jövőt ebben az egészben. Igen, érdekel a tudomány is, a kutatás, és folyamatosan gondolkozok azon, hogy milyen téren lehetne tovább kutatni, de ezt majd a tanáraim segítségével eldöntsük mindenképpen. Külföld nem vonzott? Be kell vallanom, hogy igen, hiszen alkalom is lehetett volna arra, hogy kimenjek külföldre, és nyelvet tanuljak, és ott próbáljak karriert építeni, de meggondoltam, és azt mondtam, hogy itthon maradok. Nem lehet meggazdagodni belőle, viszont az ember a családjával együtt van, és egy meleg és boldog körülmény között élhet. Az elmúlt 3,5 percben Szabó József Szabolcs fiatal Vámos Gálfalvi kertészmérnök válaszolt kérdéseinkre. Másodállásban is megéri kertészkedni, jótékony hatása van az aróniának. A bivajtartásnak is megvannak a maga szépségei, hamarosan erről hallhatnak, maradjanak rádió közelben. A Marosvásárhelyi Rádióban a Gazda Élet című műsorunkat hallgatják Sármási Bocskai Jánossal. Thank you.
Salamon Kálmán és népi zenekara muzsikált, most viszont a gazdasszonyok és a konyhában otthonosan mozgó férfiak figyelmébe ajánlunk néhány jó tanácsot. A fürdőben nem fog bepárásodni a tükör, ha szappannal átdörzsöljük, majd felpolírozzuk. Ha véletlenül forró zsírfröccs sem vagy ömlik a konyha padlójára, azonnal öntsünk rá hideg vizet. A megdermedt zsír ezután már könnyen felszedhető a padlóról. Előfordul, hogy a sok üléstől vagy vasalástól kifényesedik a szövetpantaló vagy szoknya. Egy félbevágott nyers burgonyával dörzsöljük be a foltot, hagyjuk teljesen megszáradni, végül alaposan keféljük ki. A hagymaszagú kést nyílt lángon 2-3-szor húzzuk át, így elveszíti a szagát, de ne hagyjuk fölötte sokáig, mert az élét is elveszítheti. Gyorsabban megsül a hámozatlan burgonya, ha 10 percig előfőzzük, és utána tűzálló tálban előmelegített forró sütőbe tesszük. Bakaló János vagyok, harcoló Mezőpanit község egy kis falujából. Kereskedelmi ügynökként dolgozom, szabadidőmben neki fogtam gazdálkodni, termelni, hát inkább család szükségletére elsősorban. Aztán a fősleget megpróbáltam értékesíteni. Az egész család bekapcsolódik ebbe a tevékenységbe, mert gondolom, hogy ők is máshol dolgoznak főállásban. Sajnos nem, mert nincs idő. Én egyedül vagyok, akinek több a szabadideje, úgymond, és egyedül. Nagyon ritkán esetleg még segítenek. Gondolom, hogy a család szükségletére mindent próbálnak termeszteni, de eladásra csak egy bizonyos termékre álltak rá? Ez úgy van, hogy 3 éve, amikor nekikezdtem, próbálkoztam mindennel. Tehát egy kis kertbe, ami megterem a zöldségfélékből és állatok részéről pedig, amit lehet otthon tartani kisebb területen. Aztán ezt szelektáltam egy kicsit, mert voltak könnyebben megtermelhető dolgok, voltak nehezebben, és kialakult egy pár dolog, és akkor már a fölösleget, akik vettek tőlem, azok már tudják, hogy ezt megtalálják. Inkább ráálltam ezekre. Az értékesítést azt ismerősökön keresztül oldja meg? Mármint ismerősnek adja el a felesleget, vagy piacra jár? Részben ismerősök, és aztán az ismerősök ismerőseinek, meg az online hálózatokon keresztül is kerültek úgymond ismerősök, akik vásároltak, meg visszajárnak. Meg megpróbálkoztam a tavaly piacozni, az Uniri negyedben a piacon béreltem egy asztalt, de az igazság az, hogy nehéz, mert termelőknek adják ki magunkat, de ők viszont eladók, és még azt is megmondják, hogy te mennyibe add az árudat, és hogyha szembeszállsz velük, akkor kis termelőként nincs esélyed. Így annyira tudja adni, amennyit úgy érzi, hogy megéri,
dolgozni, vagy kell kötni kompromisszumot, hogy igaz, hogy nekem kétlejbe került a munkám, meg az idő, meg nem tudom mim, de csak 1,75-ért tudom eladni valamiért. Kompromisszumot az sajnos kell kötni. Egyrészt, hogy a vevőt megfogjad és meg is tartsad, mind minőség, mind ár, mindkettő számít. Nem lehet, hogy én megkérem, mert azt mondom, hogy nekem ennyit ér meg, de az embereknek nincs pénzük. Egy rész az embereknek kéri a minőséget, és hogy tényleg házi legyen, és ne legyen vegyszerezve, ne legyen műtrágyázva, és azt megadja, de annyira kevés ez a rész az embereknek, hogy nem lehet így csinálni. Tehát meg kell kérni az árát, a munkának nem kell szégyelni. Tehát az ember, ha megdolgozott azért az akármiért, meg kell kéri az árát. Abból meg lehet alkudozni, mint a piacon is. Ki a jó vásárló? Az, aki tényleg minőséget igényel, aki meg is fizet és nem piacol, mert ha ő kéne megtermelni, lehet, hogy ennyiért nem tudná megtermelni, vagy aki sokat vesz. Nekem a jó vásárló az, aki megfizeti az árut. Tehát aki nem oda jön hozzám, hogy mennyi ez a paradicsom, mikor mondom, hogy 5 lej kilója, azt mondja, de túl 3 lej. Hanem aki értékeli, hogy 5 lej, és nem kérdez rá, hogy miért 5 lej. Tehát megadja az árat. Hosszú távon ezt lehet csinálni a munka mellett? Vagy hogyha egyre több lesz az olyan kliens, aki visszatérő, akkor nem kell inkább efele profilálódni? Hosszú távon nem lehet csinálni ezt, tehát muszáj változtatni. Tehát mellékállásként nem lehet ezt hosszú távon csinálni. Egyelőre én is kutatom, próbálom, tervezek, de nem tudom, hogyan tovább még igazából. De szívesen foglalkozna ezzel felállásban? Lát jövőd benne? Igen, csak is ezzel. Ez a célom nekem személyesen. A Harcói Bakaló Jánossal készült interjúnkat sugároztuk. Köszönjük, hogy bennünket választanak és hallgatják műsorunkat. Most Győri Szabó József énekel. Veszedelem hagyta rám, nézd maga lampom. Vég a csuda szeme is, hogy bánik velem, meg kell tőle kapajodnom. Eddig ellenálltam, nem bírom tovább, jaj, de megszerettem muncot mosolyát. Zöld a petrezselyem kész, a veszedelem most már bajba, ha nem jó jár. Eddig ellenálltam, nem bírom tovább, jaj, de megszerettem uncot mosolyát. Zöld a petrezselyem kész, a veszedelem most már bajban, ha nem jó jár. Zöld a petrezselyem bánt a nagy szerelem, jól tudom már mi a sorsom. Lesz nagy sokadalom, fényes lakodalom, hogyha rá az igent mondom. Szép a legény élet, mégis feladom, szervusz gyöngy életem, megházasodom. Mindegy, egyetlen nem más sem pusztult bele, nékem is csak meg kell szoknom. Szép a legény élet, mégis feladom, szervusz gyöngy életem, megházasodom. Mindegy, egyetlen nem más sem pusztult bele, nékem is csak meg kell szoknom. Szép a legény élet, mégis feladom, szervusz gyöngy életem, megházasodom. Mindegy, egyetlen nem más, se pusztul bele, nékem is csak meg kell szoknom. Szép a legény élet, mégis feladom, szervusz gyöngy életem, megházasodom. Mindegy, egyetlen nem más, se pusztul bele, nékem is csak meg kell szoknom. Fancsali Mózes kertészmérnök vagyok, Marosvásárhelyi lakhelye, de Szentháromság, Nyárádgálfalva község, Kisgörgény, Ákosfal község, Mezőbánd és Marosvásárhelyen vannak a tenyészterületek, ahol ezeken a kinti területeken zöldséget, meg gyümölcsöt, ment a városba, meg fóliaházakban virágot termesztek. A zöldségek meg a virágok termesztése különben nagyon sok kézi munkát igényel. Segítségekre volna szükség, de nincs. Ezek azok a műveletek, amire én azt szoktam mindig mondani, hogy úgy a mezőgazdaság, mint az egész kertészetben, sajnos egy ember nem ember. Tehát minél több segítség van, vagy több kéz, mondjam így helyesebben, annál nagyobb és jövedelmezőbben lehet megoldani mindent. Milyen volt az idei év termesztés szempontjából? Bejöttek a számítások?
a viszontagságos időjárási viszonyok mellett is egy nagyon jó évnek tekinthető, kivéve a nagy kultúrákat, ahol a felmérések és a laboratóriumi kimutatások szerint a gabonáknak a beltartalmi értéke sajnos kevesebb volt, elmaradt az évi átlagnál. És érdekességgel is foglalkozik, nem csak a hagyományos zöldségtermesztéssel. Ezen kívül van egy olyan gyümölcs, aminek a neve az alónia, aminek a beltartalmi értéke 15%-kal nagyobb, mint az áfonyának. Inzulin tartalmaz, ami miatt cukorbetegek használhatják, ellentétben az áfonyával magas vérnyomásosok is használhatják, és különösen a terhes nőknek javallott, mivel magasabb P-vitamin tartalma, és ennek köszönhetően minden bejutott C-vitamin 90%-ban bejut a szervezetben, leköti. Nagyon jó tulajdonság ez. Immunrendszerjavító, javallott úgy gyerekeknek, mint felnőtteknek, sőt, egészséges embernek is javallott. Kimondottan csak szörp készül belőle, vagy lekvár is? Nem, ezeket pont úgy, mint bármilyen erdei gyümölcsöt föl lehet használni lekvárak, tészták, gyümölcs tálak előállítására. Úgy hidegen préselve szörp formájába, de meg lehet szárítani pont úgy, mint a szőlőt, tehát mazsolaszerűen. Mennyire ismerik a vásárlók? Most már kezdik ismerni, mert mind többen vásárolnak belőle, csak sajnos van egy nagyon-nagyon-nagyon nagy tévedés, hogy nagyon sokan azt hiszik, hogy áfonya, mások meg nem akarják elfogadni, azt mondják, hogy fekete ribizli, a harmadik réteg meg azt mondják, hogy fekete belkenye. Ellenben nem nézik meg azt, hogy a latin neve, ami Aronia melanocarpa, már startból azt mondja, hogy nem létezhet az, hogy fekete belkenye legyen. A fekete belkenye, amit nálunk őshonos és nagy tenyész területek vannak már a maros település vidéken, ott a 4-5 méter magasra nő, ezzel ellentétben az Aronia cserje formában van, ami maximum nagyon jó viszonyok között éri el a 2 méter, de hát átlagban az 1 méter és 1,50 centi magasságot éri el. Van egy nagyon jó tulajdonság, hogy az elmúlt 6 esztendő alatt, amióta ez a növény nálunk terem, nem igényelt abszolút semmi vegyi beavatkozást, tehát nem kellett permetezni. Vannak negatívumok is, például a kései fagyok tavaly nagyon megtizedelték a termésünket. Az idén, ha bár volt késői fagy, de nem okozott nagy kárt. Kártevői vannak? Kártevők azok annyira csak, mint minden növénynek, nem ajánlott erdő közelébe ültetni, ellenben az ilyen ősz, szarvas, ezeken kívül semmi kártevő nincs más. Az elmúlt 3 percben Fancsali Mózes marosvásárhelyi kertészmérnökkel beszélgettünk, a pontos idő 12 óra 41 perc. Kökére tetsze, ha megérik fekete, én utánlom barna kislány ne gyere. Zöld a kökére tetsze, ha megérik fekete, én utánlom barna kislány ne gyere. Én is annak a babája vagyok, aki nekem minden este páros csókot adott. Zöld a kökére tetsze, ha megérik fekete, én utánlom barna kislány ne gyere. Én is annak a babája vagyok, aki nékem minden este páros csókot adott. Zöld a kökére cetsze, ha megérik fekete, én utánam barna kislány legyen. Piros alma csillafán, ki babája ez a jány, ki babája ez a barna kislány. Piros alma csillafán, ki babája ez a lány, ki babája ez a barna kislány. Én vagyok a szeretője néki, tudja ezt az egész falu, akkor miért kérni? Piros alma csillapán, az én babám ez a jár, ez a csinos, barna, piros kislány. Én vagyok a szeretője néki, tudja ezt az egész falu, akkor miért kérni? Piros alma csillapán, az én babám ez a jár, ez a csinos, barna, piros kislány. Benedek Dénes vagyok, kaponási bivajtartó, egyedüli bivajtartó. Évek óta csak önnél van bivaj. Miért ilyen kitartó? Miért szereti ennyire ezt az állatot? Hát én szeretem a tejjökvéget, meg megszoktam gyerekkorom óta. Édesapámégtől kaptam volt egy pár darabot, azokat megtartottam, és így felszaporodtak. Miért van az, hogy más nem tenyészt most már bivaj? Pedig valamikor sok volt a bivaj. Sok volt itt a faluban régebb, de most jelenben csak nálam van. Külön bivaj csorda volt a falunak, de most nincsen. Mi lesz a tejjel? Sajtot csinálunk, amit elvisznek, ha azt tejül, azt eladjuk, ha olyan gazdag kerül, a másik sajtot elviszik.
többit felhasználjuk mi. Könnyebb most értékesíteni a tejet vagy a sajtot, mivel monopól helyzetben van, tehát nincsen konkurens, vagy nem igazán, mert jobban, mint mondjuk akkor, amikor többen készítették? Sajnos, hogy nincs nagyon keresletre, nem jönnek úgy, mint régebb, no, hogy többen jönnek, hogy érdekelte volna a vivajtáj most. Esetleg, ha vét tudnak vinni udvarra erre, vagy Lajca arra, vagy valahova, de így még nem alakítottunk egy ilyen külön üzletet, hogy értékesítsük a tájukat. Sokan megcsodálják ezt az állatot. Hát szép is. Gyönyörű. Elismerjük, szép. Felkelte, ez a legszelidebb. Magukban nem gonoszkodnak, de ha egy külön kerül, akkor a tarsajét, meg a bornyajét, akkor nagyon duhajkodnak, erősen agresszívek, úgy nem ülnek szépen. Gondolom, hogy ha 10 év múlva itt beszélgetünk, akkor is lesz bivaja. Hát, ha a jóisteni, tehát még lehet, ha lesz, de nem fogok ennyit tartani. Ha nem volna muszáj, nem adnám fel, de... Sajnos, hogy kicsi az érték mindennek, nincs mit tartani annyit, mert csak ugyan most sokan vannak, most ma vele együtt 11-12 van, kicsi nagy, úgyhogy nincs mit tartani. A bornyokat, ha el tudom adni, akkor eladom, vagy levágunk belőle, és úgy húsul értékesítem, de így, hogy annyi sokkal kénylódni most ma nem éri meg, mert mi a betegnyugdíjas is vagyok, ma hónap nem fogom bírni, és akkor jó, hogy segítenek gyerekek, család, minden, de ha nem bírja az ember, akkor nincs mit erőtetni, egy percet sem. A kápolnás falusi Benedek Dénes bivajtenyésztőt kérdeztük az elmúlt 2 percben. Most Muszka Sándor és népi zenekara muzsikál egy 1965-ben készült hangfelvételről. Folytatásban a Pálász Akadémia könyvkiadó ajánlata, ma Cseke Péter Örökhagyók értékvédők című könyvét ismertetjük. Cseke Péter 40 évvel ezelőtt szociográfiai riportokkal jelentkezett a Forrás sorozatban. Egészen 1993-ig ez volt a vezető műfaja, jól lehet már a 80-as évek elejétől jelentkezett irodalomtörténeti dolgozatokkal is. A korunkszerkesztés és az egyetemi oktatói munkakör 1990 után lépés és léptékváltásra késztette. A korábbi terepjárást érthető módon felváltotta a kutatómunka, és ez műfajváltást is eredményezett. Sajtótörténeti, irodalomtörténeti és eszmetörténeti kutatásait elsődlegesen tanulmányokban, tanulmánykötetekben publikálta. De mert megszokta, hogy friss kutatásainak eredményeit élményszerűen ossza meg diákjaival, és mert gyakorta vállalt konferencia előadásokat, amikor a leletmentő forrás feltárások bemutatása során az élő szó erejére bízta mondandóját, kialakított egy jól felismerhető köztes műfajt, amelyik egyrészt az esszé, másrészt a tanulmány irányába mutat. Ezen a nyomvonalon halad tovább az Örökhagyók értékvédők szerzője, kötetében ezt a nézőpontot ajánlja nyomatékosan a figyelmünkbe. A könyv megvásárolható a Gutenberg könyvesboltokban, Csíkszeredában, a Petőfi Sándor utca 4 szám, Székelyudvarhelyen, a Márton-Áron tér 8 szám, valamint Marosvásárhelyen, a Rózsák tere 57 szám alatt, ahol a decemberi könyvbarát kedvezmény keretében 10-25%-os kedvezménnyel kínálják a Libri kiadói csoport, a Gutenberg kiadó és a Pálász Akadémia könyvkiadó könyveit. Az advent időszakában minden nap más-más kiadó könyveit kínálják 10%-os kedvezménnyel, a könyvbarátoknak szóló akcióban több mint 9000 cím vesz részt, egyaránt gondolnak kicsikre és nagyokra, akár minden nap érdemes lesz benézni a könyvesboltba és kideríteni, éppen melyik könyvműhely kiadványaira érvényes a kedvezmény. Önök a Gazda Élet című műsorunkat hallgatják ultrarövid hullámon, a 96 és a 106,8 MHz-en. Ugyanakkor a középhullámú adókon és interneten is követhetnek bennünket a marosvásárhelyi rádió.ro címen.
Nyereményjátékunk kérdésére a választ december 22-ig várjuk, ugyanis december utolsó kedjén lesz a kiértékelő és sorsolás. Mai kérdésünk, hol értékesíti a megtermelt zöldséget a vámosgálfalvi Szabó József Szabolcs kertészmérnök? Megismételem a kérdést, hol értékesíti a megtermelt zöldséget a vámosgálfalvi Szabó József Szabolcs kertészmérnök? Felhívjuk játékosaink figyelmét, hogy a válaszadáskor tüntessék fel a kérdést is a válasz mellé, továbbá ne feledjék el mellékelni az elérhetőségeiket, pontos postacímet és telefonszámot, különben nem vesszük figyelembe megfejtéseiket. Egy levélben több választ is elfogadunk, nem feltétlen kell mindeniket külön postázni. Válaszaikat a következő címekre küldhetik. Levélcímünk: Marosvásárhelyi Rádió 540-445, Marosvásárhely, 1918. december 1. sugárút, 109 szám. Elektronikus levelet a gazdaélet@marosvásárhelyiradio.ro e-mail címre küldjenek. A menyecskék a faluba, Isten ütse, de furcsa, fáj a szívük, hogy előlük elszerettem a Jóskát, hogy ő ilyen, hogy ő olyan, mindig arról mesélnek. Én mit tehetek, jókat nevetek, ők sem hiszik, amit beszélnek. Pletyka, tudom én jobb, ha hagyom én jobb, ha eleresztem a szélnek. Cseh Judit énekelt, kísért Rózsa Béla és népi zenekara. 9 perc múlva 13 óra, most kérem hallgassák meg piaci körképünket. Marosvásárhelyi piaci árak, itt a Gazda Életben. Az alma kilója 2 lej 50 bani és 4 lej, a körté 3 lej 50 bani és 5 lej, a szőlő kilója 5 lej és 7 lej, a dióbélé 28 lej, a sajt és az ordáé 16 lej, a tejlitere 2 lej 50 bani, a burgonya és a káposzta kilója 1 lej 50 bani, a fehérhagymáé 2 lej és 2 lej 50 bani, a vöröshagymáé 3 és 4 lej, a fokhagyma kilója pedig 8 lej. A petrezsemzöld, kapor és cellerzöld kötése 50 bani, a tárkony és csombort kötése 1 lej, a zeller darabja 1 lej 50 bani és 2 lej, a petrezsem kilójáért viszont 3 lejt és 4 lejt kell fizetni, a paprika kilója 4 lej és 6 lej, a paradicsomé 4 lej 50 bani és 5 lej, az uborkáé 2 lej 50 bani, a csípős paprika kilója 8 lej, a gomba kilójáért 9 lejt kérnek. A szemespasszúly litere ezen a héten 7 lej és 8 lej, a murok kilójáért 3 lejt kérnek, a tojás darabja 45 bani, egy fej saláta 1 lej 50 bani és 2 lej. Az árak tájékoztató jellegűek, az árak ingadozását a piac szabályozza. Keserű bánatot.
Balogh Dénes énekelt, Jövök-e Denita gazda életben a hasznos információk mellett Bakó Zalán István fiatal jobbágytelki gazdálkodóval beszélgetünk. Holnap ugyanebben az időben a Kertbarátok című műsorunkat sugározzuk, meghívottunk Veres Eszter, harackereki gyógynövénytermesztő lesz. Csütörtökön 12 órától a vendégségben a Marosvásárhelyi Rádió című műsorunkkal Csíkpál falváról jelentkezünk. Vasárnap a Faluvilága című műsorunkban a Kovászna megyei Kézdi Albisról hallhatnak. Perceken belül híreket mondunk, majd a mára kért zenés üzeneteket közvetítjük. Bartos Éva énekelt, kísért a Hargita Népi Együttes egy 1973-ban készült hangfelvételről. Kedves hallgatóink, ennyi fért mai Gazda Élet műsorunkba, Jóán Tatár műszaki munkatársam nevében is elköszönök. Jövő kedden 12 órakor újból számítunk figyelmükre. Műsorunkat a www.marosvásárhelyiradio.ro honlapon újra lehet hallgatni, de megtalálnak bennünket a Facebookon és a YouTube-on is. Kövessenek bennünket. A Tükör Együttes Körispataki forgatósával búcsúzunk, rádiózzanak továbbra is velünk. Sármási Bocskai János köszöni figyelmüket. Szép napot a viszonthallásra!